Sziasztok! A mai napon egy játékot fogunk játszani, amiben jobban megismerhettek majd minket. Ennek hát angolul az a neve, hogy More Likely To, magyarul pedig hát mi úgy fordítottuk, hogy Kire jellemző. igen, kire jellemző. Igen, valójában arról van szó, hogy kérdéseket fogunk feltenni, és akire jellemzőbb, annak a nevét fogjuk felmutatni. És amit látjátok, vannak tábláink a nevünkkel, tehát Tina és Melissa, és akire jellemzőbb lesz a kérdés, annak a nevét fogjuk feltenni, és ha szükséges, meg is indokoljuk, hogy miért gondoljuk úgy. Igen. Mivel nagyon sok kérdést találtuk, nagyon sok jó és érdekes kérdést találtunk, ezért ez a videó 2 részből fog állni, tehát ez most az első része. És akkor kezdjük! Első kérdés. Ki tesz fel hülye kérdéseket? Jó kezdődik! Hát szerintem mind a ketten teszünk fel hülye kérdéseket, de én úgy éreztem, hogy úgy... Te? Igen. Én meg tisztára úgy éreztem, hogy én szoktam hülye kérdéseket feltenni. Mert nem tudom, én nekem mindig az ugrik be, az a te arcod, amikor hülye kérdéseket teszek fel, Ja. és azért gondoltam, Az valamilyen... igen, pontosan ilyen, és nem tudom, szerintem abból több szokott lenni. Ja, hát ja, lehet. Akkor... Jó? Ja. Ki tenné tönkre előbb az autót? Ez jó! Hát ja, szerintem igen. Nincs autóengedélyem, és egyenlőre nem is szeretnék, vagyis hát lehet, hogy muszáj lesz, de nem szeretnék. Nem szeretnék a közlekedésben részt venni. Félek, sőt, irtózok. Én úgy érzem, hogy sose fogok tudni jól vezetni, vagy hát sose leszek jó sofőr. Nem szeretném magamat veszélyeztetni, másokat se, úgyhogy valószínűleg én tenném tönkre legelőször az autót. Hát Melissa már hajt, úgyhogy ő eddig szerencsés. Ja, lekapogjuk. Gyorsan. Jó. Ez egyértelmű. A harmadik kérdés. Ki felejti el inkább a szülinapokat? Ha muszáj főtenni? Igen. Ki felejti el inkább a szülinapokat? Én nem tudom, hát szerintem te se szoktad elfelejteni, meg én sem. De én őszintén szóval bevallom, hogyha nem írnák ki a Facebook, akkor én elfelejteném simán, úgyhogy Hát az igaz. én azért kapom. Hát, én meg akkor az enyémet. Tehát akkor mindketten. A negyedik kérdés. Ki a viccesebb? Ja, viccesebb. Hát most így, aztán így. Ja, én is azt akartam, hogy így Mert napközben szerintem én, amikor leszáll az est, akkor jövök én. akkor a Melissa. Ezt magyarázd, de? Magyarázzam el? Én, mikor fáradt vagyok, akkor nagyon sok hülyeségét össze tudok oldani, és olyankor röhögünk szerintem a legtöbbet, mert... Igen. Rájöttem, hogy amikor a Melissa fáradt, akkor tényleg nagyon sok hülyeséget tud beszélni, úgyhogy olyankor nagyon vicces szokott lenni. Tehát nappal Tina, Igen. este én. Összehúzoztam a táblába. Tehát a következő kérdés, ki a jobb táncban? Miért én? De ez hülye, már most bocs. Ezt nem lehet megállapítani, ki a jobb a táncban. Mert milyen táncban? 1, 2, Hát ez az. hogy mind a ketten táncoltunk sokáig, körülbelül ugyanannyi évig, 10. Igen. Több is. Több mint 10 évig. Hát Mind a ketten versenyekre jártunk, úgyhogy... Igen. Úgyhogy abból a szempontból szerintem nem lehet eldönteni. Most, hogyha bevágnának ilyet, hogy hastánc, abban szerintem én jobb lennék, mert valamit lecsöktetni.
Kortásba. Kortásba az a Melissa, az nyerőkész, az ki sem vendikálni ellene. Hogyha ez... Szerintem, ja, igen. Szerintem attól függ milyen táncban. De meg különben is. Különben is. Jó. Következő kérdés. Ki a jobb éneklésben? Ó, hát könnyű kérdés volt. Melissa. És ezt szoktam is próbálgatni. Igen. Jobb a hangja. Én. Az éneklés. Semmi közünk egymáshoz. Jó, következő kérdés. Ki a nagyobb dráma királynő? Egyértelmű. Örülök, hogy ebben egyetértünk. Ebben egyetértünk. Ha valami nem úgy van, hogy Tina akarja, Akkor, úgy. akkor hát megpróbálom elmagyarázni, hogy miért legyen úgy, ahogy én akarom. A Melissa meg olyan, hogy ő inkább nézi, tehát inkább előtérbe helyezi mások szempontjait, vagy azt, hogy mások mit szeretnének, mint az övéjeit, és akkor inkább úgy dönt, ahogy más szeretni, úgyhogy tehát én rögtön drámázok. Következő kérdés. Ki költ olyan dolgokra pénzt, amire nincs is szüksége? Hát igen, én is ezt elgondoltam, őszintén szólva. De jó van, azért én is szoktam néha, bár én elég jól meg szoktam gondolni, hogy mire költök, hogyha valami úgy tényleg nagyon megtetszik, és van, hogy én hirtelen döntök, de utána azt valami 80-szor átgondolom, hogy biztos jó-e, hogy azt megvettem. De igen, tehát... Hát én meg, nem tudom, én nekem abban a pillanatban mindig minden tetszik, jó, de jó lesz, szuper, hogy megvettem, és nagyon jól áll, vagy ez nekem való. Aztán amikor hazamegyek, felpróbálom, már nem tetszik, vagy nem jó, vagy hasonlók. Úgyhogy szerintem én szoktam. Ez igaz. Ki az, aki kezébe veszi az irányítást komoly helyzetben? Komoly? Komoly helyzetben. Hát, mi ezeket az ilyen dolgokat valahogy együtt oldjuk meg. Igen. Hogy igaz, hogy én vagyok az nem hát irányítás, mert én vagyok az, aki megmondja, na most ezt csináljuk, most így csináljuk, most tehát mi... igen, tehát kettőnk közül Tina az irányító. De hogyha ilyen komolyabb dolgokról kell dönteni, ami fontosabb, vagy mind a kettőnk jövője függ tőle, Igen, mind a kettőnket érint. vagy mind a kettőnket érint, azt meg szoktuk Akkor közösen döntünk abba. beszélni, és általában egyetértünk. Igen. Úgyhogy ez Tehát ilyen, ez ilyen ilyen is. Várjál. Is. Következő kérdés. Ki élne túl egy zombi apokalipszist? Úristen, ezzel a kérdésen egy pillanatig nem gondolkoztam. Ez, én nem tudom, ha egyszer találkoztak a Melissával, mindenféleképpen kérdezzétek meg, hogy miről álmodott, hogy milyen filmet nézett, és rögtön érthető lesz, hogy ez a válasz, vagy erre a kérdésre miért ez a válasz. Mert olyanokat álmodik, amiket senki más nem álmodik, és olyan dolgok, hogy úristen, és aki túlélni, az biztos, hogy ő lenne minden ilyen dologhoz ért, föltalálja magát, mert már megálmodta, úgyhogy... Jó. Következő kérdés. Ki a nagyobb fangirl, ha sztárokról van szó? Na de jó van, azért téged se kell félteni. Jó. Mert Jó, én. Általában én, de... De mondjuk most voltunk a divat héten és leültettek minket az első sorba, és nem is figyeltük, hogy ki mellé ülünk. Tehát mikor vezettek minket valahova leülni, soha nem figyeltük, hogy kik ültek a közelben, hanem mikor már leültünk, elhelyezkedtünk, akkor néztünk körbe. Ezt muszáj elmesélni, ezt a történetet. Leülünk, és nézelődök, állítottam be a kamerát, és a Tina így megfogja a kezemet, ilyen jó, és nézd meg, ki ül mellettünk! Én így nézem, mondom, hát látok egy szőkehajú lányt, de azt nem ismerem, kihajolok még jobban, és hát a Tinának az egyik kedvenc, a kedvenc szerbiai bloggere,
a Zorana ült mellettünk egy székkel arrébb, és a Tina azt teljesen kiadott, úristen, és annyira elkezdett izgulni, hogy a végén már én is úgy ültem, hogy oké, jó, rendben. Úgyhogy, na, tehát Tinának is megvannak a pillanatai, de az esetek többségében szerintem. Hát, az esetek többségében te. Jó, következő kérdés. Jó. Ki ejteni előbb a telefonját a WC-be? Igen. Én már a kiállítanénél tudtam, hogy én leszek az, aki felemelik, mármint hogy az én nevemet fogom felemelni. Hát én nem tudom, én nagyon ilyen béna vagyok, mindennek neki megyek, mindent kiállítok, belerúgok. Főleg akkor, hogyha tudom, hogy vigyáznom kell, hogy ki ne essen valami a kezemből. Úgyhogy a telefonomat is már egy jó párszor kiejtettem a kezemből, úgyhogy WC-ben még nem ejtettem telefont. Gyorsan kapott le. WC-ben nem ejtettem telefont, de biztos, hogy én lennék ez a kettőnk közül az, aki előbb. Én meg nagyon vigyázok, főleg most az új telefonom, most már egy éves, de nagyon vigyázok a telefonomra, tehát mindenről védek. De Melis a telefonjára én is vigyázom. Igen, a telefonomra még a Tina is vigyáz pluszba, úgyhogy hát igen. Jó, következő kérdés. Ki az, aki hajnalban fekszik le? Hát igen, nem tudom, el sok magyarázatot. Igen, hát én inkább éjjeli bagoly vagyok, tehát mindig anyukám is mindig azt mondja, hogy én éjjeli bagoly vagyok. Én éjjel is mindig jobban szerettem tanulni is. Én inkább fönt vagyok tovább, de akkor tovább is alszom, mint hogy ne figyelj előbb, és akkor korán keljek. Nem vagyok korán kellős típus. Én nem tudok éjjel, sőt éjszaka sem tanulni, ha sötét van, alvás. Jó, én szoktam én is későig fennmaradni, filmezni, egyebek, de én nem, este alszunk. Jó. Akkor következő kérdés. Ki az, aki nem válaszol valaki üzenetére? Hát ez szerintem mind a kettő szokott lenni. Azért mondom magamat, mert nekem rossz szokásom az, hogy elolvasom az üzenetet és elfelejtek visszaírni. A Tina pedig általában azért nem ír vissza, mert nincsen pénze a telefonban. És én azt hogy utálom? Tényleg, ez igaz, ez nem is jutott eszembe. Tényleg, igen. Én azért nem írok vissza, mert általában nincs pénz a telefonomon. Igen, anya. Úgyhogy de megesik velem mostanában, hogy elolvasom és oké, majd visszaírok, és így elfelejtem. Vagy igen. Azt hiszem, hogy írtam, közben nem. Tehát ez így mind a ketten. Megesik. A következő kérdés. Ki nyerne egy tehetségkutató versenyt? Hát, te. Ügyesebb vagy. A következő kérdés. Ki félne egy horrorfilmnél? Ó. Ez. Világ legkönnyebb kérdése. Tina, minden mennyiségben Tina el se akarja kezdeni nézni a horrorfilmet, nem, hogy végignézzük. Régen sokat nézted velem a horrorfilmet. Régen ő is sok horrorfilmet nézett velem. Most nincs az, hogy valaki rávegye, hogy ő most nézzen. Nagyon különleges alkalom az, hogyha a Tina igen, nappal, vagy reggel, és nem egyedül. Igen. És úgy, hogyha nálam nézzük, hogy nekem nem kell sehova hazamenni. Igen. Igen. Én meg szeretem a horrorfilmeket, én nézem őket sűrűn. Úgyhogy. Jó. Következő kérdés. És az utolsó erre az első részre, úgyhogy... de gyors! Készülj fel! Ki az, aki megsértette valakit akaratlanul? Akaratlanul? Akaratlanul. Ezt akartam. Én akaratlanul is, akarattal is.
Én szoktam megsérteni Tina olyan, embereket. hogy ő kimondja azt, amit gondol. Kész, Igen. pont. Úgy Hogyha van. valakit annyira még nem ismerek, akkor lehetséges, hogy valakit akaratlanul sértenék meg, vagy nem annyira. De szoktam olyan dolgokat mondani, amiket nem gondolok át, és az mást megbánthat, és utána rájövök, hogy ezt nem kellett volna így, vagy máshogy is lehetett volna, de én szoktam lenni az. Én szoktam a rossz lenni. A rossz. De tényleg. Jó. Akkor ennyi volt az első részünk. Hú! Gyorsan végigszaladtunk a kérdéseken. Úgyhogy várunk benneteket majd a második részre is. Júj! Júj!